el, gazdi, figyelj, mert szól a jel. Itt a március, a kedvezmény kell. Évente csak pár napig, csak most kapod 30% sok szamárság, ha veszni hagyod. Nem webshop ez, nem sima bolt, állatorvosi védelem, mi egész évre csomagolt. Nem csak dobozt adunk a kezedbe, orvosi vizsgálat is jár hozzá rendbe. Március 21-ig fizes ki előre, ne kelljen költsünk behajtóra meg verőre. Április végéig pedig gyere elérte, ezt üzenjük neked esdeklőn kérve. Nem raktár vagyunk, hanem állatorvosi rendelő. Kicsi itt a hely, ez nem csomag megőrző. Kéréseink hozzátok nem túl nagyok, csak az, hogy idén ne szívassatok. Fizess időben, fizess időben, gyere időben, gyere időben. Ne csúsz, ne húzz, ne tedd félre, idén időben intézd el végre. Fizess időben, Március 21-ig, gyere időben, április legvégéig. ha ezt betartod, minden kerek, és mi sem őrülünk a végére meg. Mérlegen a kutyádat, cicádat, ne csak szemre ítéld meg a súlyukat, mert ha rosszul rendelsz egész éves adagot, csere nincsen és a fejed foghatod. 30%, néha 50 is jár, kiegészítőre most igen nagy a vásár. Étület, immun vagy, amit csak érsz, most spórolsz nagyot, most jó, ha lépsz. Ha pont kifogytál, ne ess kétségbe, adunk kölcsön tablettát, míg vársz a tiédre. Betegen légy, ne gyere, inkább telefonálj, parkolóban is odaadjuk a csomagot simán. Fizess időben, fizess időben, gyere időben, gyere időben. Ne csúsz, ne húzz, ne tedd félre, idén időben intézd el végre. Fizess időben, Március 21-ig, gyere időben, április legvégéig. ha ezt betartod, minden kerek, és mi sem őrülünk a végére meg. A szívféregről kiderült, a cicát sincs biztonságban, egyetlen szúnyog csípése, akár bent a házban. Szírmos vagy fekete, mindegyik veszélyben, védekezés kell havonta végig egész évben. Új cicás csomagunk lett a kijárós benti, és végre bankkártyával is fizethetsz, ez tök menő. Ennyi! Onnan elrendeli személyes az átvétel, ez a szabály és nincsen kivétel. Fizess időben, fizess időben, gyere időben, gyere időben. Ne csúsz, ne húzz, ne tedd félre, idén időben intézd el végre. Fizess időben, Március 21-ig, gyere időben, április legvégéig. ha ezt betartod, minden kerek, és mi sem őrülünk a végére meg.